Mennyire igaz az, hogy ilyenkor a szülők jobban izgulnak, mint a labdarúgó? Hát ez teljes mértékben, ezt mondhatom a többi szülő nevében is, hogy mi már hetek, sőt hónapok óta lázban égünk. A fiam mi látszik? Hát úgy látom, hogy ő sokkal nyugodtabb. Éppen most beszéltem vele egy pár perce, és ő nyugtatott engem, hogy nyugi apa, nem kell izgulni, rendben lesz minden. Szülői szemmel van valamilyen rálátásod az edzéseikre? Hát az edzésekre nem, de minden mérkőzésen ott vagyunk, edzéseken azon természetesen nem, de hát ugye, mint minden futballapuka, beszámolnak azért esténként, mi történt az edzésen, nem történt sérülés, kivel mi történt. Most éppen a Petiért aggódunk, mert egy kicsit megsérült a szeme, de előtte az Zotyáért, előtte a másikért, tehát mindig mindenről tudunk. És hogy látod, van esélyre, hogy most mi vigyük el a kupát? Hogyne, minden esélyünk megvan rá. Hát mi úgy gondoljuk, hogy a mi gyerekeik a világon a legszebbek, a legügyesebbek, és nagyon bízunk benne, hogy ezt holnap be is bizonyítják.